Valami készül a múzeumparkban. Minden létező irányból óvodások érkeznek, akik ráadásul zöld ruhát viselnek. Zöldbe fordult a világ! Zöld a lapú levele! Zöld még a szolbrekeke! A flash mob angol kifejezés, villámcsődületet jelent. Embereknek spontán, azaz nem előre szervezett csoportosulását jelenti. Hirtelen jön létre valamely nyilvános helyen. A résztvevők valami szokatlan csinálnak, tipikusan egy demonstrációt hajtanak végre. Ilyen volt az öltöz zöldbe flash mob is, azzal a különbséggel, hogy az óvodások nagyon is készültek rá. Ez a rendezvény az Zöld Óvoda Hálózat 10. évfordulójára lett meghirdetve, és annyira megtetszett a mi óvodásainknak, pedagógusainknak, hogy minden évben megtartjuk a tavasz köszöntő ünnepségünket. Nagyon rövid a flash mob, kiadom előre azokat a rövid verseket, amit itt visszhangban szoktunk elmondani a tavasz ébresztésére, köszöntésére, de ezeket a dalokat, verseket nagyjából minden óvodában megtanulják a gyerekek enélkül is, úgyhogy így készültek rá, illetve mindenki zöld ruhát viselt magán, valamilyen zöldet, hiszen a zöldnek nagyon sokféle árnyalata van, én is igyekeztem mindenféle árnyalatot magamra ölteni. Az öltöz zöldbe flash mob már régen kinőtte az óvodáskort. Az idei volt ugyanis a 8. alkalom, hogy zöldbe öltözött karcagi óvodások köszöntötték a tavaszt a múzeumparkban.